az a beat, nem hiszem el már megint. TSP. Más most ez, meg holnap máshogy lesz. Kár, hogy nem mindig az elején látom meg. Nem növök fel soha, én szeretnék, de más szerint nem javulok már meg. Megtettem már megint. Más most ez, meg holnap máshogy lesz. Kár, hogy nem mindig az elején látom meg. Nem növök fel soha, én szeretnék, de más szerint nem javulok már meg. Megtettem már megint. Lépsz? Na cső. Arra jövök én is. Aha. Hallod, láttad tegnap azt a csajt, akivel paktáltam? Viszonylag sokat is beszéltünk. Eléggé megnéztem, hallod, olyan szettben volt, olyan ruhák, olyan alak, az a színkombináció, amiben volt, az kb. Így azonnal megbográzott. Akkor a hype-ot dobott rám, hogy így el se hittem. Sőt, még utána elkezdtünk beszélgetni. Fú, hallod, észre se vettem, eltelt 2 óra hossza, utána csak így pislogtam, mert kb. Így el se kértem a kontaktját. Csak így elillant? Ja, de akkorát adott rám, hogy így nem igazán tud a fejemből elillanni. Szóval, hogyha hazaérsz, akkor szerinted majd lefested? Még az is lehet, de inkább ahhoz megismerem egy kicsit jobban. Bánszky Krisztián. Te mit keresel? Mi veszett el? Te ki vagy? És ki akartál lenni? Azt se tudod, mit akarsz igazán. Amikor meg tudod, rögtön más dolgokba kezdesz bele. Nem vagy elég magadnak. Nem engeded meg. Nem engeded meg, hogy jó legyen. Hol van az a mosoly? Legalább egyszer fejeznéd be azt, amit igazán akarsz. Szednéd ki a szemöldököd végre. Nem értem, miért okozol magadnak csalódást folyton. Inkább elbulizod az időd, és másoknak adod. Kicsit tükörbe kéne nézni már végre. Te látsz? Vagy csak nézel, Krisztián? Egy picit fókuszálni kéne. Ha mindig másokat választasz, sose figyelsz magadra. Bíznod kéne a folyamatban végre. Nem pedig motivációkat keresni. Most is csak beszélsz, hogy rád figyeljenek. Közben azt se tudod, mit mondasz igazán. Egy kicsit csendben kéne már maradni. És nem okoskodni. Álszent vagy. Közben azt hiszed, hogy az élet folyton veled basz ki. Anyád figyelmét sose kaptad meg. És nem is fogod kiheverni. Legalább annyit tehetnél végre... Na mi van, próbáld ezt? Nem. Csak vitatkozom magammal. Hogyha te megakadsz előadás közben, hogyan tudod folytatni? Hogyan tudsz improvizálni? Lényegében csak hagynod kell, hogy jöjjön. Adnod kell a legelső zsigeri reakciódat, mielőtt még bármire is gondolhatnál. Nem szabad gondolkodni. Ez az egésznek a titka. Nem értem. Nekem mostanában olyan teljesen üres a fejem. Így azt hiszem, hogy valahogy így nem megy.
hogy így próbálom, de nem tudom, hogy mire figyeljek. A hallgatásra figyelj. Betanulhatsz minden szerepet, de lényegében azt fog a mondanodnak súlyt adni, amikor épp nem mondasz semmit. Van, hogy elkezdek valamire koncentrálni, és rögtön 6 másik dolog jut eszembe. Nem az a lényeg, hogy ne zökkenj ki, hanem hogy flóba tudj kerülni. De honnan tudom, hogy jól hozom a formám? A belső lényeged adja a pluszt. Nincs még egy hozzád hasonló, ahogy hozzám se. Az élet egy színdarab. Te alakítod. Az élmény akkor lesz teljes, ha megéljük a pillanatokat és figyelünk a történet apró részleteire is. Nincs jó vagy rossz út. Ezt mi találtuk ki. Minden kicsi döntéseddel, apró reakcióddal formálod a jelent. Következmények vannak, amik létrehozzák az életet. Bravo, Máté! Bravo! Basszeg, egész idő! Neked is szia! Szevasz, Nándi! Szia, hello! És hogy vagyunk? Kissé ki vagyok, mintha nem is tudnám, ki vagyok. De hogy ennyit vártál, hogy nem jöttél? Azt hittem már megkopaszottál. Hát a hajam nem veszítettem el, de valamit lehet, hogy elveszítettem. Hát azt nem itt fogod megkapni. de mit kezdjünk ezzel? Nem tudom, Nádi, nem tudom, lehetné mondjuk esetleg te kreatív helyettem is kitalálhatnál valamit? Legyek kreatív? Hát figyelj, fodrász vagyok, nem pszichológus. Várj, Nádi. Halló? Igen. A memóriámba kártya. Te itt telefonálgatsz, amíg a művész dolgozna? Tudod, hogy mennyire szeretem ezt. Figyelj, Nándi, ma jó kell kinéznem. Nem lehetek csöves. Mindjárt megyek modellkedni. Csak legyen valami, ami illik a karakteremhez. Aha, igen, illik a karakteredhez. Én találjam ki az egész sztorit. De tudod mit? Kihozom vele a legtöbbet. Én legalább megpróbálom. Túl nagyra rajzoltad azt a köcsögöt, előbb csak a vonalakat csináld meg. De hát ebből a szögből sokkal kisebbnek tűnik. Lányok, ti miről beszéltek? Mutassátok már meg azt. Na, léci, nem értem, hogy ez mi. Jól van, mutasd. Ha szabad, látod. Ja, hogy az a köcsög. Miért nem rajzoltok rá egy napocskát? Tudom, Béka, hogy te mindenhova napocskákat rajzolnál, meg smiley-kat, ami nagyon pozitív töltetű, és ez egy nagyon jó dolog, de ez egy tanulmányrajz. Ennek a valóságot kell tükröznie, lehetőség szerint. Pedig azzal szépen le lehetne zárni, mint mikor a tanítónéni csillagos ötöst rajzolt a munkám végére, és akkor tudtam, hogy vége van. Ti honnan tudjátok, hogy befejeztétek? Hogy így vége az alkotásnak, hogy elég jó az? Nem szabad túl dolgozni, nincsen, hogy tökéletes, ez csak egy pillanatnyi állapot. Neked kell eldöntened, hogy mikor elég. Mi az, hogy elég? Tehát el sem kezdtem. Meg amúgy is honnan tudjam, hogy olyan elképzeltem. Nem tudom azt mondani, hogy elég, mikor... Hé, Ecsi, elég. Amúgy is kukac van a seggedben. Az előbb nem így állt a kezedben az a köcsög. Nem. A kézfejedet egy kicsit fordíts kifelé. A fejedet kicsit... Az ujjaidat pedig ne olyan masszívan, ne az alján, hanem a szélén tartsd. Ezt vidd lejjebb. A fejedet pedig egy kicsit döntsd arra, ne arra. Ja, jó. Neked hogy néz ki a fejed? Miért olyan árnyékos? Itt mi történt? Jól van, anyád helyett anyád leszek. Kiszedem a szemöldököd.
Tanulsz meg gyújtva és sokkal bomba. Tanulsz meg vízba. Robban a bomba. Tanulsz meg gyújtva és bazd meg. Te kicsapódik a térnédes térde. Megköszönöm. Szevasz, Firkász! Itt sét a Fikász! Mi a helyzet, öreg? Bocsánat, ismerjük egymást. Tesó, te csináltad velem az interjút a törpében a freestyle bajnokság után, amit megnyertem? Azt hiszem emlékszem, de nem én csináltam. Én csak ott voltam. Ne haragudj, nem vágom most mi a téma. Nagyon fáj a fejem. Figyelj, a neveket tudom, hogy nehéz megegyezni. Én úgy szoktam csinálni, hogy nyomok rá valami rímet. Te vagy a béka, nem? Ja. Szevasz, béka! Mi a téma? Ki van a Bréma? Ja, érted? Valami ilyesmi, érted? Én meg vagyok a Prolisztor, vágod? Erre majd nyomhatsz te is valami rímet. Prolisztor... Nem megy nekem az alkotás. Nem tudom csinálni, hogy nem tudom, igazából nem érzem ezt az egészet. Figyelj, tesó, csak olyanokról kell írni, amiket szeretsz. Miket szeretsz, vagy mikbe vagy? Hát mondjuk, szeretem Szegedet. Aha, hát akkor figyelj, Szeged kapcsán valami, mit tudom én, 4-5 dolgot mondani, nyugi, lapos, liquor store, mondj még valami szegedi vibe-ot. Mondjuk pogányinduló, ja. Hát figyelj, akkor megvannak a témák, és csak el kell kezdeni. Figyelj. Itt van már a pogány induló. Tesó volt egy száma, hogy Fien induló. Valami ilyesmi volt a címe. A sláger listákat vezette. Teljes. Proli Histor, ő a rapper. Nekem ez nem megy. Na szevasz ember. Csácsám. Nézd. Itt a memóriakártya. Legalább ez megvan. Na nem megint nem működik a lift. Miért kell ennyit szenvedni? Izzadtam a kérdésekkel, izzadni fogunk a vágással, most meg cipelhetjük 10 emeleten keresztül a technikát. Figyelj bro, amikor hódmező mellett térdigérő sárban az új pumacipőmmel sétáltam, full technikával a hátamon, én is ugyanezt kérdeztem. De könyörgöm, ezt a pár lépcsőfokot tedd már meg a riport kedvéért. Ezt a napocskát is a csaj rajzolta, ugye? Ja. Most meg megnézzük a módszereit. Szerbusz, Tihanyi Zoli, ugye? Hello, igen. Üdvözöllek, Bánc Krisztián, Szia. operatőröm, Virág Péter. Szia Péter, nagyon örülök. Még pár perc is beállítjuk a kamerát, és aztán már is visszajövünk. Okés, nyugodtan. Oké. Rendben, állj is be, Peti, nyugodtan. Menni fog. Jó lesz. Téma is jó ki van találva. Kérdéseket előre megírtam, úgyhogy ez is szuperül menni fog. Oké? Sikerült beállítani? Rendben? Nézd Zoe, most már a kamera forog. Arra kérlek majd nézz rám, ne a kamerába. Az operatőröm ott fog állni, és innen vesszük majd fel az egész interjút. Majd lehet, hogy egy picit mozog, de lényegében ennyi. Jó, és akkor itt jó vagyok, nem megyek arrébb, jól nézek ki. Szerintem okay. Jól vagy itt, jó leszel így. Jó. Rendben. És hova beszéljek? Szerintem csak kezdjük el. Oké. Szerinted ki tudod-e fejezni magad alkotás nélkül? Nem. Egész életemben mindig is művész voltam, és mindig is festettem, meg alkottam, így igazából nem hiszem, hogy ennek van más módja az életemben, hogy ki tudjam magam fejezni. Vagy még ha meg is próbálkoznék, nem gondolom, hogy az önazonos lenne. Ebben találom meg leginkább önmagam. Mikor jöttünk be, akkor láttam, hogy volt nálad egy füzet. Ez micsoda? Hát ez egy ilyen kis sketchbook, amiben ilyen kis gyakorlások, meg rajzocskák vannak.
Ja. És megnézhetjük, vagy így belenézhetünk? Hát nem annyira szeretem megmutatni, de most megengedem, megnézzétek. Rendben, köszönöm. Látom, egy kis smiley-val kezdődik, menő. Wow. Mindjárt mutatom is a kamerának, mik vannak. Elég menő arcok. Ja, itt pont egy ilyen új stílus gyakoroltam. Ez többnyire mindenhol ilyen vegyes dolgok vannak, újak, van amelyik jobb, van amelyik annyira nem. Egyik eszköz ilyen, másik olyan. Tényleg mindenféle dolgok akadnak benne. Látom, hogy vannak benne ilyen visszatérő szellemek. Meg van egy ilyen erős egyedi stílusod. Ez hogy született? Vagy hogy jött létre benned? Hogy lehet ezt értelmezni? Hát így, hogy igazából mindig is ezzel foglalkoztam, így az utamon haladva mindig összeszedtem a dolgokat, amik szimpatikusak voltak és tetszettek, ezeket így beleépítettem. Legyen az akár egy figura, vonalstílus, vagy egy eszköz, technika. Ami megtetszett, azt kipróbáltam, és ami meg önazonos volt, meg jó volt nekem, azt megtartottam. Aha. Pont itt látom, hogy megint ilyen szinte minden harmadik oldalon hasonlók vannak. Szerintem ez ilyen nagyon belülről jövő dolog lehet. Mutatom is a kamerának. Ezek a szellemek úgymond ilyen gyerekkori traumák, visszatekintése, visszaköszönése, vagy az alkotói szellemet, szenvedését mutatja meg. Mit kell ezen érteni? Tudod mit? Inkább fújok neked valamit. Ez a kedvenc animére emlékeztet, amit mutattál, hogy ilyen félistenek, halálistenek Halálisten, a Soul Eater? Aha. Hát így az egésznek így a main vonala az abból indult. Mondjuk igazából pont az érdekes, hogy az a karakter már nagyon régóta jelen volt az életemben, de nem abból indult el, hanem konkrétan egy Redeem számnak a borítóján volt egy ilyen szellem, ami nagyon megtetszett, és egy barátom megkért, hogy rajzoljam meg neki azt. És abból transformálódott ilyen signature. Mert azokat elkezdtem, és utána mindig mondták, hogy ismertek, hogy ez a Soul Eater, a Soul Eater. Igen. Ezt idegesített, hogy nem onnan jön. Aztán így rájöttem, hogy igazából csak azért idegesít, mert én nem jöttem rá hamarabb. Igen, mert hogy amúgy minden ilyen akár zeneit nézed, akár festőit, minden nagy festőnek, zenésznek vannak azért ilyen szimbolikus, tipikus visszatérői, akár fizikai megjelenésbe, akár szavakba, és hogy kell, ezt találtam úgy ilyen őszinte signature karakternek. Ja, érthető teljesen. Most oké, hogy szellem, de attól még ez lehet egészen élettel teli. Ja, hát jó, nem lehet mindenhova smiley-ket rajzolni. Meg a szellemek is tudnak mosolyogni. Én nem hiszem, hogy ez csak ennyi lenne. Szerintem ez valami olyasmi, ilyen, hogy is mondják, ilyen isteni adottság, hogy van, akinek gyerekkorától megvan, valaki meg egész életébe keresi, és nem tudja ezt megtalálni. Ez hülyeség, ez nem így működik, ez csak megfogod és csinálod, és utána egyre jobb lesz, és működni fog. Nem kell ezt túl gondolni. Nézd, most például, hogy te is itten így kanyarítottad, nekem is voltak ilyen elképzeléseim, amiket így meg akartam valósítani, de soha nem éreztem azt, hogy olyan lenne, pont olyan lenne, ahogy így szeretném, hogy legyen. És ezt soha nem is kezdtem el. Aztán meg egy csomó minden például el is tereli így a figyelmem, és nem... De ember, pont az a baj, hogy csak magyarázol, hogy csak gondolkozol, hogyha olyat akarsz, amilyenre elképzelted, az nem fog így megszületni egyből, ahhoz évek kellenek, meg rutin kell, de szerintem igazából csak kifogásokat keresel, és te ezt nem akarod csinálni, és én itt nem tudok neked így segíteni. Bocsánat. Így, Végén már konkrétan azt éreztem, hogy kizárod Zolit a beszélgetésből, így nem viselkedhetsz az interjú alannyal. Ha nem értek valamit, kérdezek. Nem értem, miért akadt ki ennyire. Jó, az rendben van, de hogyha hagysz egy kis teret neki, akkor sokkal hamarabb fogod érteni, mit akar, még úgy is, hogyha nem kérdezel vissza. Jó.
Most képzeld el azt, hogy mondjuk rázumolok az interjú alanyra, vagy akár csak egy szereplőre rázumolok, de nagyon közelre. Itt fogsz összesen látni a fölvételen az érzelmeit, a frusztrációját, ami kül az arcára. De hogyha nagy totálból mutatom, akkor látom a szituációt, látom a környezetet, teljesen mást ad. Egyből máshogy hat. Ja, meg egyébként is, hogyha folyton betáblázod magad, nem találnak meg az új dolgok. Szavasz, Peti! Csábánszki. Peti, tegnap vizó volt velem. Szóval csak a szoki. Igazából kb. Mindent akartál az egész este, aztán meg csapongtál egy kicsit, aztán így nem nagyon lett belőle semmi. Hamar kidőltél. De nagyon készen voltam. Hát figyelj, alapból már fáradtan érkeztél, igazából nem csodálkoztam. Hát lehetséges, hogy valamit elhagytam, vagy itt, vagy nálad. Valami tipikus békás cuccot, nem tudom. Találtál valamit? Mire gondolsz? Valami, ami hozzám tartozik, és nagyban meghatározza a létezésem. Meg vagy részegülve, haver. Szajvaságokat beszélsz össze-vissza. Mi van veled? Valamelyik projektedben akadtál? Hát mondjuk igen, de inkább sokkal a kivitelezésben akadtam meg. Valami visszatart, de úgy érzem, hogy nem sakkozhatok folyamatosan magammal. És megvan, hogy mi a következő lépés? Látom már, mi az összkép, de nem tudom, hogy hogyan folytassam. Próbáld meg szétszedni részleteire. Tudod így felépíteni az egész folyamatot lépésről lépésre, hogyan következik az egyik a másik után. Mert nézd, én ma ezzel a trackkel kezdtem. Hát elég sok ilyen kikacsintás is, meg ilyen elkalandozás is történik az ilyen setlist építés, meg szelektálás során, de lehet találni ezek közt is amúgy azért finomságokat, mint például... Picit másabb. Ja, kicsit ilyen funky. De ja, nagyon fontos, hogy meglegyen egy ilyen viszonyítási alap. Én ezért szoktam amúgy ezt a egy vagy két zene, ami alapján elindulok a szettembe, azt ilyen referencia trackként használni, mert aztán tényleg tudok mihez visszatekinteni, hogy ne legyen túl nagy így az elkalandozás. Meg hát nagyon fontos a türelem. Türelem. Na, és ha ez megvan, akkor utána megmutathatod az embereknek, hogy te mit is készítettél. És ez az egyik legjobb része az egésznek, mert aztán az emberekkel együtt tudod átélni és élvezni a munkád gyümölcsét. Meg a kedvencünk nyilván, amikor aztán a végén megmegy a még egyet, még egyet, még egyet, még egyet. Rájöttem, bárhogy van a filter, azt csak kicsit fölnyomom, azt olyan jó szól tőle a basszus, hogy így, hogy nagyon kerestem ezt a valamit, azt most végre megtaláltam. Na, hallod, a szónfilter van? Ja. Éj, figyelj, nyomd feljebb még egy kicsit a rezonanciát, ne túl sokat, mert akkor berecseg, de még jobban ráadja a kakaót. Na, azt is kipróbálom majd. Bánszki, csá, te itt? Tegnap is szedted egy kicsit
vontatottnak éreztem, mintha talán nem találtad volna az összhangot magadban. Ja, elég rossz napon volt tegnap, így nagyon kidegeltek a munkán, aztán belegondoltam, hogy még zenélek is este, és így totál széthullottam, mire elkezdtem zenélni, úgyhogy tudom, miről beszélsz. Ráseráncs, én totál így el vagyok keseredve, az előbb is erről is áztam a Petinek. Fogadjunk, megint elakadtál. Mondjuk úgy, történtek dolgok. Ma beszéltem pár emberrel, hogy mit, hogyan, merre, meddig, aztán valahogy úgy azt érzem, hogy nem tudom hogy igazán, hogy folytassam, mert úgy csinálom, meg van egy elképzelésem, de szerintem nem lesz olyan, ahogy akarom. És valahol így... Bánszki. Figyelj rám egy kicsit. De most ne oda figyelj, meg amoda se, meg felejtsd el a gondolataidat, csak egy kicsit figyelj rám. Jó. Nem emlékszel, hogy pontosan ugyanerről beszéltél nekem múltkor? Egy egész délutánon keresztül azt hajtogattad, hogy várod a válaszokat innen, amonnan, mindenkitől, ahelyett, hogy hozzáfognál a dolgokhoz. Neked ez még nem unalmas? Nem erőltethetem magamra, miközben attól félek, hogy gyenge lesz a végeredmény. Nem félni kell, hanem ráfókuszálni. Kicsit kapcsold ki a külvilágot. Tudod, mint amikor az oroszlán meglátja a prédáját, és minden mást kikapcsol. Csak az egy valami létezik, amit el akar kapni. És amikor ez megvan, akkor pedig nyomni, és aztán utólag majd ráérsz elgondolkozni azon, hogy most így kellett volna, úgy kellett volna, és akkor rá fogsz jönni arra is, hogy elég jó volt az, amit csináltál. Úgy éreztem, hogy jó lesz, de hogy mégsem lett olyan, ahogy elképzeltem. Fogadjunk, meg se nézted még a videókat. Ma még nem volt rá időm. Ember, akkor nyomás a stúdióba. Ja, hát az úgy azt nézem, hogy ezt a címet ezt abszolút rövidebbre kéne venni. Igen, az nagyon hosszú. Ja. Maguk a megjegyzések amúgy, amiket beleírtunk, azt szerintem szevasz béka. Na, szavaztok, Kaca. Szevasz béka. Ti még dolgoztok? Igen. Ja, hát meg ez az egész sztori arról szól, hogy nehéz kitörni a nyomorból, az ilyen kilátástalan vidéki régióból. Mi a sztori? Mi a téma vele? Ja. De egy filmkritikát írunk a Garmadára, csak kicsit lassan haladunk. Talán túl kritikusak vagytok, jól hallom? Ez egy ilyen szak. Ja. Jól van. Nézzük. Hát meg a képi világ az, ami nagyon erős benne, tehát igazából az elviszi a hátrányú dolgokat. Sok minden ezen múlik. Gábor, mondtad, hogy egyszer segítsek el az iCloud tárhelyet megosztani, nem? Krisztián, hajnali 1:30 van. Szeretnénk végre befejezni és aludni. Vagy máskor. Hát jó. Jól van. Ja. Hát akkor nyomjuk. Nyomjátok. Nyomjuk. Na, ez az! Végre megfejeztem a riportot. Ti hogy álltok, srácok? Lassan mi is meg vagyunk. Ja, lassan végzünk fele. Na, király, most már így a hajnali órákra jó lesz befejezni, elhúzódott nekem is. Képzeljétek, összevesztem a riport aranyommal az interjú közben. Na, mit történt? Talán velem volt a baj, olyan kéréseket tettem fel, amivel felzakadtam, de szerintem a főnök örülni fog, mert az utómunkán abszolút nem érződik, kisimítottam, van eleje, vége, közepe, szóval szerintem rendben lesz. Habár nagyon sokat küzdöttem avval, hogy megint elveszítettem a mikrofonom. Az utómunkán ezzel megint nagyon sokat dolgoztam, tehát recseg, csörög a hang, de végül is szerintem elfogadható lesz. Oké. Krisztián, te egyszer a fejedet is elhagyod. Aztán meg mindig megtalálod önmagadat is, a fejedet meg mindig a nyakadon találod. Nyakamon találod meg. Mindig megtalálom magam. Így ez nem. Mindig itt volt. Nem igaz. Mindig itt volt. Megtaláltam magam. Ez már az.
Ott ül valaki, kapjuk egy gyorsan. Bocsánat, uram! Ezt nem érdekel, nem? De hát még 6 perc van a villamosig, 6 perc. Jó, egy kérdés. Egy kérdés. Azt mondják, hogy a lórugás az hatékony afrodíziákum. Maga egyez ebben? Egyetértek vele, tapasztaltam is, hogy egy lórugás az igazán oda tud baszni. Afrodíziákum. Afrodíziákum és a szányfokos? Soros György. Attól függ, hova céloznak. Ez lenne a kedvenc helye Szegeden, mert itt ül, vagy egyébként szeret más helyre is járni? Én nagyon sok helyen szeretek üldögélni, úgymond nálam ez egy hobbi. De sokáig túráztam az életem során, 2 lábon álltam, de most már ülni szeretek. Kedvenc és örökké kedvenc helyem az a Boszorkány-sziget. Hát én a nyugit mondanám, sok kedves emlék köt hozzá. A lakásom. Talán a Széchenyi tér, vagy a Nyugi kertet is nagyon szeretem. A 4 lépcsős. Lassan vége 2024, melyik a kedvenc smiley, melyiket használtad legtöbbet? Hát az XD, az szerintem örök klasszikus, ha azt annak nevezhetjük. Én azt hittem a fiatalok körében ez ki fog kopni egyébként, de nem, még mindig nagyon sokan használják. Nekem a fejjel fele mosolygó smiley, bár sokan azt mondják rá, hogy ez ilyen geci smiley, bár nekem az a kedvencem. Ha? Akkor jó kapcsolatot ápol az ördöggel, igaz? Néha felhívjuk egymást, de olyankor más is történik, nem csak hívás. Hát ami a fejedem van. Amikor kicsit ilyen confused, ilyen meg van lepődve, hogy... Ez. Ez olyan őszinte, na? Igen. Egy ilyen átlátszó smiley, ami körbe ilyen kis szaggatott vonallal van, és ilyen, mint hogy egy fal mögül nézne. Ami a sapkádon van. Na? Köszönjük szépen! Ajaj, jó van. Sziasztok! Tovább folytatjuk az utcariportokat a groteszk filozófia kérdésekkel. Nagyon beesteredett, de azért megpróbáljuk elkapni az embereket. Látom, hogy épp pont jön valaki is ide. Ó, bocsánat, uram, megállíthatom? Csak egy kérdés, 1-2 kérdés elég. Igen. Köszönöm szépen. Az első kérdésem az lenne, hogy ha a rózsa vörös, akkor a rózsaszín miért rózsaszín? Hát, gondolom a színkeveredés miatt, nem tudom. Szerintem azért, mert a nap kiszívta a színét. Aha, igen. Meg az eső is kimossa belőle. Kék az ibolya, meg nyílik a nap. Sugárzik a bárányfelhő. Ha? A bázai. Mert a répáknak nincsen lába. Szervusz, megállítottam itt pillanatra? Ne haragudj, korán van, még itt lassan 9 óra van. Azért az első kérdésem, hogy ha a rózsa vörös, akkor a rózsa miért rózsaszín? Fasz! Ez most komoly. A rózsaszín ez egy gyakori színkombináció. Ugye azt hiszem, a rózsaszín az a kék meg a pirosnak a kereszteződése, de nem tudom, mert én feketén-fehéren látom a világot. A vajaspirítóst vallja a bekenjük, akkor mindig a vajas oldalára esik, de mi van, hogyha mind a két oldalát vallja a bekenjük, vagy egyiket sem, akkor mi történik? Ha mind a kettőt bekenjük, akkor nyilván lebegni fog, ha egyiket sem, akkor viszont így el is tűnhet. Azért. Lebegni fog, el is tűnhet. Akkor szerintem az oldalára esik. Nem, mert macska mindig a talpára esik, a macska hátára kell egy vajaspirítóst odaragasztani, és ezért forogni fog, és örök energia. A számba. Ha nem vajazzuk meg, akkor mással is lehet enni. És lehetséges, hogy a levegőben marad örökké? Hát ez csak akkor, hogyha az űrben van. Ha bár ott meg nincs levegő. Hát igen. Akkor igazából a pirított oldalára esik, bár ugye mivel, hogy a súlyelosztás nem mindegy, hogy most melyik oldalon van jobban megpirulva, mert ugye, ha jól működik a sütő, a pirító, a toaster, akkor mind a két oldalt szépen egyenletesen pirítja meg. Meg ugye kérdés, hogy lekaparod-e még pluszban nagyon pirult részeket késsel, mert akkor megváltozik a súlyelosztás. De alapvetően azt is el tudom képzelni, hogy akkor az élírásnál a kenyér, mint ahogy a macskák. Én is köszönöm szépen, elkéstem a villamosról, gyalogolhatok, köszönöm. Van, hogy sok mindennel jár egy pár kérdés feltétele, de van, hogy csak egyszerűen el kell engedni. Bánc Krisztián, a valóság alkotói, Szeged.